2024 ez az otthonfelújítás éve, hónapok óta várjuk a lehetőséget, hogy kihirdesse a kormányzat, hogy elindulhat ez a fajta pályázat, ami tulajdonképpen legalább 20 000 otthonnak nyújthat segítséget, felújítási lehetőséget mindenféleképpen. Hogyha szeretnénk ezt a pályázatot sikeresen beadni, hiszen óriási, tehát sokkal nagyobb a szám, tehát sokkal több az otthon, aminek igénye lenne erre a fajta támogatásra, lehetőségre, hogyan járjunk el úgy, hogyan biztosan nyertesek legyünk, tehát megkaphassuk ezt a fajta pályázatot. Igen, a téma az nagyon aktuális, hiszen napokon belül, július 1-től fog elindulni az új otthonfelújítási program, ami 2017 óta ilyen szintű támogatást nem biztosított a magyar családi házaknak a korszerűsítésére. Eddig nem volt ilyen pályázat, tehát 17-ben volt utoljára? 2017-ben volt egy olyan lakossági otthonfelújítási program, ez egy uniós forrású támogatás volt, Ginofekop néven, ahol lehetett szigetelésre, nyílászárók cseréjére, hőszivattyús fűtés korszerűsítésére, használati melegvíztárolók cseréjére támogatást igényelni, többek között, ott napelemes rendszerre is, és azóta nem. Volt ugyan egy otthonfelújítási program, de nem energiahatékonysági felújításokra, ez egy nagyon-nagyon népszerű program volt, úgyhogy nagyon örültünk neki, amikor áprilisban elsőnek értesültünk róla, mert hiszen megjelent a tervezet, hogy újra indul majd egy ilyen program, és ahogy mondtad az elején, valóban 844 000, körülbelül 844 000 Kádár kocka típusú épület van, ez egy KSH adat, 23-as aki megfelelne ennek a pályázatnak, amiben élnek, tehát életvitelszerűen élnek benne emberek, tehát kvázi tudnának pályázni, ha meg tudnak felelni a pályázati kiírásnak, mondja van egy ilyenfajta megfelelés is, tehát hogy nem csak akárki kaphatja, hanem azért az valamilyen szinten, de szűrve van. Igen, az lenne a célja nyilván most ennek a beszélgetésnek, hogy a több száz oldal, ami már megjelent a pályázat.gov.hu-n, tehát ott megtalálható a pályázati felhívás, a különböző útmutatók, nyilatkozatok, és a mellékletei is ennek, de hiszen ez egy több száz oldal, és több száz oldalt laikusként ugye átnézni. Ez egy kemény olvasmány, azért nem egy laikus szemnek való, hiszen akkor ez nem egy mindennapi olvasmány, és éppen ezért érdemes akkor pályázatírókhoz fordulni, olyanokhoz, akiknél a siker garantált, ki lehet ilyet mondani, Ildikó, tehát van, ahol garantált a siker? Én azt gondolom, hogy teljesen objektívan látható előre az, hogy mik a szempontok, és akkor egy picit beszélek arról, hogy mi ezt hogy csináljuk. Ugye az országos rezsinullázó program, és maga egyáltalán rezsinullázó kezdeményezés, én mint ennek a cégnek a tulajdonosa 10 évvel ezelőtt indítottam el, és ez egy olyan szolgáltatás, ami egy komplex, egykapus rendszerben átol, tehát onnantól, hogy nulla állapot, és még csak érdeklődik valaki, hogy meg tud-e felelni a feltételeknek, milyen típusú támogatást és mire igényelhet, egészen odáig, hogy kulcsra készen átadtuk a rendszert, végigvisszük az egész folyamatot. Ezt ebben a pályázatban úgy hívják, hogy integrátor. Nyitják meg a felületet, hogy egyáltalán a kivitelezők regisztrálhassanak, és az ügyfelek, tehát a leendő nyertesek, vagy pályázatot, és inkább mondjuk azt, hogy kölcsönkérelmet benyújtók, találják meg a megfelelő kivitelezőket, akivel ezt a ezeket a beruházásokat meg lehet valósítani. De visszamennék egy picit az elejére. 108,24 milliárd a keret, és ez a keret, ez összesen legfeljebb 20 000 családi háznak a megújítására, energetikai korszerűsítésére elegendő. Tehát a szám ahhoz képest, hogy mennyi ilyen Kádár kocka típusú ingatlan van Magyarországon, nem olyan sok. Ugye egy családnak mekkora összeg juthat optimális esetben? Ez egy kombinált támogatás. 6 millió forint kölcsönösszegről beszélgetünk, ami 0%-os kamattal 12 éves futamidőre igényelhető, de nem csak kölcsön, hanem ebbe egy visszanemtérítendő támogatási összeg is beépül, aminek a mértéke az 2 dologtól függ. Egyrészt, hogy a településlista szerint hova sorolandó be az adott ingatlan, illetve a jövedelem viszonyok, ugyanis számít az egyfőre eső átlagos jövedelem. Könnyítések jelentek meg, ugye a végleges pályázati kiírásban nagyon sok olyan könnyítést tettek be, ami miatt többen igényelhetik majd ezt a támogatást, jobban meg tudnak felelni, tehát figyelembe veszik például az együtt élő gyermekeknek is a számát, 25 év alatti gyermekekről van szó, nem kötelező,
elérhető, de a jövedelemviszonyoknál például ezt figyelembe veszik, és ez határozza meg, hogy ez a kettő dolog, hogy a vissza nem térítendő támogatás 2,5 millió, 3 vagy 3,5 millió, amennyiben 30%-os energia megtakarítás, primer energia csökkenést érünk el a beruházás végén. Ha ez a primer energia csökkenés még ettől is magasabb, tehát elérjük a 40%-ot, vagy afölé tudunk menni, akkor a teljes támogatási összegre, tehát a 6 millióra még egy 5%-os extra támogatást, vissza nem térítendő támogatást adnak. Így módon a maximum vissza nem térítendő támogatás egészen 3,8 millió forint is lehet. Na most a maradék hitel, ami ráadásul 0%-os, fedezetmentes, tehát nem kell értékbeslő. Nem akár az ingatlan. És ennek a havi törlesztő részlete pedig annyira úgymond csekély, hogy az energia megtakarításból úgymond ki lehet gazdálkodni. Tehát nem megterhelő lesz nyilván majd a családok számára, vagy a támogatást igénylők számára, mert hogyha mondjuk megtörténik a beruházás, erre 24 hónap áll rendelkezésre, tehát a kölcsönszerződés megkötésétől számítva 24 hónapon belül be kell fejezni a beruházást, amúgy rendelkezésre áll türelmi idő is, ha esetleg valaki a 12 éven belül értékesíteni szeretné az ingatlanját, nincs vele semmi probléma, meg lehet tenni, csak akkor le kell zárni pénzügyileg nyilván ezt a kölcsönszerződést, vissza kell fizetni a minimális összeget. Na most mire érdemes fordítani, egyáltalán mivel lehet hozni ezt a 30 vagy 40%-ot, ugye ez nagyon fontos. Mi is a hozzánk forduló érdeklődők, akik ugye vagy a honlapunkról keresztül, bármilyen online felületen keresztül, az Országos Rezsinullázó Program Facebook oldalunkon keresztül megkeresnek, ők ugye az ügyfélszolgálatra beérkeznek, egy perces kérdőívet, hogyha kitöltenek. Előszűrő tulajdonképpen, ez egy perces kérdőív, vannak vehető? Egy díjmentes tanácsadással indítjuk a folyamatot, hogy mindenki, akit ez érdekel, mert valahonnan olvasta, látta, hallotta, és szeretné tudni személyre szabottan, hogy akkor ő ennek megfelel-e vagy sem, akkor nyilván hozzánk fordul, meg másokhoz is. Mi 10 éve nyújtunk ilyen típusú szolgáltatást, mint említettem, és a tanácsadókon keresztül megnézzük személyre szabottan, hogy mind a kölcsön feltételeinek, tehát például a hitel szempontjából a műszaki szempontokat figyelembe véve, meg hogy mit szeretne nyilván az érdeklődő ügyfél, tud-e egyáltalán ezen eséllyel részt venni. Mert nekünk az a célunk, mint EMI minősítésű generál kivitelező cégnek, ugye már most is azok vagyunk az előző pályázatok nem csak miatt. pályázatírók voltak, hanem az egész projektet végig tudjátok vinni, mint kivitelező, és akkor nektek vannak olyan fajta alvállalkozók, olyan beszállítók, akinek a segítségével akkor az egészet meg is lehet valósítani. Hát ti akkor egy kulcsra készen mindent megcsináltok. Pályázatírástól kezdve a teljes kivitelezésig. Ez az egykapus rendszer, akkor ez azt jelenti. Igen, ez azt jelenti, és így is kell regisztrálni ebben a programban, ezt úgy hívják, hogy integrátor szerepkör. Tehát ez integrátor. És a rezsinullázó maga az integrátor. Igen. Az integrátor az tulajdonképpen olyan szerepet tölt be, hogy díjmentes tanácsadás, vagy pénzért, mindegy, mi díjmentes tanácsadást biztosítunk, megcsinálja az energetikai számításokat, az energetikai tanúsításokat, hiszen ezzel kell kimutatni, hogy mennyi lesz az energia megtakarítás, a primer energia megtakarítás. Kell egy tanúsítványt és számításokat végezni a jelen állapotra is, a tervezett állapotra, hogy mit szeretnénk, és majd a végén, hogyha a projekt befejeződött, akkor pedig a záró energetikai tanúsítást fogják bekérni a projekt zárásakor. És ott kell akkor igazolni azt, hogy megvan ez a 30-40%-os fajta megtakarítás, és amikor ez megvan, akkor lehet lehívni az összeget, vagy onnantól nem kell visszafizetni? Nem, és itt van különbség, hogy a kivitelező, akivel majd az ügyfél szerződést köt. Kvázi akkor veletek is akár, ugye? Igen, de nem mindegy, hogy ő EMI minősítésű kivitelező, vagy nem. Ti azok vagytok, az mit jelent konkrétan az EMI minősítés? Hát valaki nem tudja. Az EMI-nek a felületén meg fog jelenni a mai napon, vagy holnap. EMI, az van minisztérium? Az EMI Non-Profit Kft-ről beszélgetünk. És ő minősíti? Ő minősíti be a kivitelezőket, sőt, mi több, az ő honlapjukon érhetőek el majd az építőipari vagy építőanyagokról szóló kulcstermékek listája is. Ugyanis az sem mindegy, hogy milyen termékeket építesz be, meg az sem, hogy kivel kivitelezel. Nem kötelező EMI minősítésű kivitelezővel megvalósítani a projektet, viszont ennek van egy hátránya. Amikor indul a program, ugye megkaptad a támogatási összeget, ami először egy
kamattámogatott hitel, a kivitelező lehívhat 75% szállítói előleget, és ezzel indul el ugye a finanszírozás. Nyilván az ügyfél a saját önerejét, ami minimum 1 millió forint, de ez lehet több azt is. Azt bele kell akkor tennie, azt gondolom. Azt beleteszi a projektbe. Lehet több, akkor akár lehet magasabb szintű is maga az egész felújítás, hogyha tudja vállalni az ügyfél saját kontóra, akkor ez egy óriási nagy hozzáadott érték még ez is, aki megteheti. Így van, na most beszéljünk akkor konkrétumokról. Igen. Mondjuk adott egy ház, egy ingatlan, nincs még leszigetelve, ugye régi, korszerűtlen nyilázárókkal rendelkezik. December 31-e előtt már lakottnak kell lennie. Egy kádárkocka, egy 100 négyzetméteres. Amiből a legtöbb van az országban, ugye? Még mai nincs még leszigetelve, nem volt rá forrás, régi rossz nyilázárói vannak, gázkazán, egy nagyon régi gázkazánja van, mit célszerű csinálni, amivel a legnagyobb energia megtakarítást lehet elérni, az nyilván a homlokzati hőszigetelés, a födém szint hőszigetelés, az a legolcsóbb megoldás, viszont ugye egy teljes körű hőszigetelést megvalósítani, az már egy nagyobb költségvetést igényel. Nyilázárókat ki tudjuk cserélni, azzal is lehet energiát megtakarítani, de azzal nem lehet 30%-ot elérni, ez biztos. Ezek az önállóan támogatható tevékenységek. Emellett a pályázati kiírás szerint önállóan nem támogatható, de a szigeteléssel vagy nyilázáró cserével együtt igen, a fűtés korszerűsítés is, és a használati melegvízrendszer korszerűsítése. Ebben mit értünk bele? Igen. Tehát itt kettő dolog van. Ami egyik szempont, hogy például lehet kondenzációs gázkazánokat is beépíteni, de ez nagyon-nagyon lényeges, hogy csak a 2024. december 31-e előtt megkötött kölcsönszerződések esetében. Tehát ezeknél, az otthonoknál nagyon sietni kell, mert mondjuk ilyen szeptember-október körül, hogyha benyújtja a kölcsönszerződést, azért annak még át kell futni, hogy elbírálják, lehet, hogy lesz hiánypótlás, közjegyzői okiratot kell, tehát hogy ez végigfusson decemberig. Még optimálisan át tud menni akkor egy ilyen pályázat a beadástól az elbírálásig? Elvileg 30 nap, aztán majd meglátjuk, hogy gyakorlatban, hogy mennyire lesznek leterhelve az MFB pontok ügyintézői. Meg ugye, hogyha elfogy a pénz, bármekkor is az összeg, akkor onnantól vége van, tehát ez nem fog 2025 végéig kifutni. Azért kell sietni, pláne még ezért is. Oké, de azért nem eszik olyan forrón a kását, szokták ezt mondani, tehát nyilván az MFB pontokon az ügyintézők, nyilván ilyen például az OTP is, Granite Bank, stb., akik ugye ezt a lehetőséget megkapták. Van egy lista, hogy hova lehet egyáltalán benyújtani a kölcsönkérelmeket. Időpontokat kell egyeztetni, papíralapon lehet benyújtani, nem akkor online, tehát ez egy lassabb folyamat. És ti nyújtjátok aztán be a különböző pontokon? Lehet már úgy is csinálni, hogy az integrátor csinál mindent, amit az említettem. Nem, nincs mit elrontani talán, vagy nem lehet úgy elrontani. Hát akinek van mondjuk egy 10 éves tapasztalata, mint nekünk, ugye korábban is részt vettünk az összes lakossági pályázaton, nyilván megvan az összes szakmai tudásunk ahhoz, hogy ez gördülékeny legyen. Ugye annyit gyorsan súgni, hogy miért is érdemes hozzátok fordulni, tehát nem csak azért, mert van egy rezsinullázó nevű céged, ami 10 éve működik gördülékenyen és panaszmentesen. Nekünk saját kivitelezőink is vannak, meg alvállalkozó partnereink is vannak, ráadásul olyan termékeket építünk be, és olyan partnereink vannak, mint mondjuk az Austroterm szigetelőanyagban, Panasonic, nyilázáróknál is megfelelő minőségű, nagyon jó minőségű termékeket viszünk, és megfelelő áron. Ami még lényeges, ezt nem mondtam el, de lényeges, hogy a pályázati felhívás szerint költségmaximumok vannak beállítva minden terméknél. Nem lehet akkor úgymond lenyúlni a kedves pályázót, hanem akkor van egy konkrét lista, amihez alkalmazkodnia kell a kivitelezőnek. Így van, tehát meg van határozva, hogy mondjuk 15 cm-es EPS szeretnél. Nem tudom, mi az, de szeretném. Az EPS, nem tudjuk, mi azt szeretnénk, meg kell akkor a pályázathoz. Ugye ebből is lehet grafitos vagy fehér anyag. Akkor a hőszigetelő anyag anyagról beszélgetünk, és meg van határozva, hogy egy 15 cm, a 12, a 18-nál, ugye kinél mennyit kell majd föltenni, ezt az energetikus fogja megállapítani, annak mennyi a fajlagos költségmaximum, az anyagköltséget és a munkadíjat illetően is. Van egy, én ezt meg is mutatom neked, van egy pályázati költségvetés Excel, itt vannak felsorolva a munkanemek,
hogy mire lehet támogatást igényelni, és ebbe az Excelbe kell majd megadni, hogy mekkora a felület, mennyi az anyag nettó költsége, bruttó költsége, áfa, stb. Egyrészt a pályázat.gov.hu-ról ez publikusan bárki számára elérhető, másrészt enélkül nem lehet benyújtani a kérelmet. Közzé fogják tenni hamarosan a kivitelezői szerződés mintát, ez is egy kötelező elem. Maga az egész dokumentáció, az energetikai tanúsítványa mindennel együtt biztos, hogy több mint 100 oldal, és amikor például mi elkészítjük a kérelmet, és megkötöttük a kivitelezői szerződést, és ugye le fogjuk menedzselni az egészet, ezelőtt mi a saját ügyfeleinknek egy ilyen vastag kis dokumentációt postázunk ki, és ugye ő viszi be az MFB pontra. Értem. Viszont azt kell tudni rólunk, hogy miután mi a 17-es pályázatban is részt vettünk, amit említettem, nekünk azóta megvan ez az MFB pont kapcsolatunk, ugye OTP kiemelt partnerek vagyunk, nagyon sok ügyfelet vittünk annó, tehát egy ilyen 600 ügyfél állomány az, amit annó, ugye az OTP-vel közösen mi megvalósítottunk, az egy MFB nullás hitel volt, ez attól azért sokkal jobb, mert hiszen van benne vissza nem térítendő támogatás is. Azok a projektek már rég lezárultak, sikeresen megvalósultak, de az abból való tapasztalat és az azóta ugye eltelt időszak alatt ugye rengeteg olyan tapasztalat született, és letisztult, lefinomodott, hogy például kik azok a partnerek, a vállalkozók, akikkel szívesen dolgozunk együtt, mert jó minőséget, tehát a kivitelezői szinten is nagyon jó minőséget tudnak hozni. Mi alapanyagban nyilván termékekbe olyat választunk, ami egyrészt megfelel az itteni pályázati elvárásoknak, CE minősítésekkel rendelkezni, és ebben a listában majd benne kell lenni, illetve miután ott maradunk természetesen karbantartás és szervizszolgáltatással is. Az utóélete az egész rendszernek, hát persze. A hőszivattyúknál például ez nagyon fontos, mert most egy hőszigetelésnél, vagy egy nyílászárócsere az más marad, az igaziból az egy ilyen passzív dolog aztán, de a ugye? levegővíz hőszivattyú, ez egy külön téma, erről is szeretnék meg is kell kicsit tanítani akkor akár a felhasználónak, akkor a lakónak, aki ott marad a házban a hőszivattyújával? Igen, ezt most még nem érintettük jobban ezt a témát, de akkor fejtsük ki. Ugye mondtam, hogy gázkazánt lehet, de csak dec 20-31. Tehát ugye akkor érdemes akár azt is átcserélni, hogyha van erre lehetőség. Hogy ez ilyen hőszivattyú, az akár tud alkalmazkodni a gázkazán okozta, mondjuk akkor ez a konvektoros rendszerhez, tehát össze lehet akkor őket passzítani valahogyan? Vagy kell mindent cserélni ilyenkor? Attól függ. Attól függ, mi a kiinduló állapot. Nem okoskodom. Jó, oké. Attól függ, mi a kiinduló állapot. Tisztázzuk le, mi az, hogy levegővizes hőszivattyú. Igen. Milyen otthonban lehet egyáltalán ezt ugye elhelyezni. Nem kell egy ilyen furtkutat csinálni, hogy legyen ott víz, hanem akár lehet tenni a csapra, vagy hogyan, mitől lesz valami vízszivattyú? Ugye hőszivattyú. Levegő hőszivattyú, klíma, így ismeri mindenki, levegő hőjéből vonja ki a hőt, és a levegőnek adja át. Levegő-víz hőszivattyú, ugye ez a második típus, erről beszélünk a pályázatban, itt kaphatunk erre támogatást, levegőhőjéből elvonja ugye a megfelelő energiát, de vizes hűtőközegnek adja le, vagy vizes közegnek. Ez mit jelent? Már van kiépült radiátoros rendszerem, csak éppen korábban egy vagy vegyes tüzelésű kazánnal fűtöttünk ugye a régi házaknál, vagy sima gázkazánnal, vagy esetleg már van egy korszerű kondenzációs gázkazánom. De van vizes hőleadói rendszer, ez lehet padlófűtés, ez lehet falfűtés, például felületfűtés, de legtöbb esetben nyilván radiátorok, de nem mindegy milyen radiátor. Tehát a régi vasradiátorok azok nem alkalmasak arra, hogy egy hőszivattyú termelje rá a hőt, mondjuk egy korszerű lapradiátor már igen, de megfelelő hőleadói felülettel kell rendelkezni. Ahol például konvektor volt a kiinduló állapot, azzal nem lehet mit kezdeni, azt nyilván le kell bontani, nem is célszerű semmiképpen megtartani, hiszen hőenergiavesztés van, körülbelül 50%-ot elvesztünk, úgymond az utcát fűtjük. Az oda megy az valamiféle, nem tudom, levegőztető része, még ott kimegy az utcára annak, ugye? Attól... Hát a parapeteseknél igen. Parapeteseknél. Most a levegővíz hőszivattyú az egyedüli olyan technológia jelen pillanatban, és ezért mondjuk, hogy ez a jövő fűtés technológiája, ami egy kompakt készülék, hűt használati melegvizet is előállít, mégpedig akár 5-szörös hatékonysággal is. Ez azt jelenti, hogy 1 kilowatt energiát, villamos energiát vesz föl, de
5-ször annyi hőenergiát ad le. Ez ugye a jósági foka, COP, vagy nagyon megéri akkor, tehát magyarán remekül megéri nagyon ezt a fajta befektetést megtenni, energiahatékony. Igen, tehát egy villamos kazánhoz képest, talán így a legegyszerűbb, vagy egy vasaló, ugye, hogyha használod, mondjuk fél órán keresztül vasalsz, akkor ugye 1200 wattos például a vasaló, akkor az annyit fog fogyasztani. Nincs semmi többletenergia. Hőszivattyúnál akár egy 4-es, 5-ös COP értékkel is lehet számolni, de függvénye nyilván annak, hogy mennyi a kültéri hőmérséklet, belül hogy van beállítva a hőmérséklet, tehát mindenképpen célszerű levegővizes hőszivattyúban gondolkodni, önállóan ugye nem támogatható, de hogyha már mondjuk egy padlásfödém hőszigetelést elvégzek, vagy kicserélek egy néhány nyilázárót, akkor a kettő együtt már támogatható, nem csak maga a gép, a készülék, hanem a hozzá kapcsolódó puffer, a fűtéshálózatnak a cseréje is, mert nagyon sok helyen már a csövek elavultak, nincs megfelelő hőleadói oldal, ezt is lehet cserélni, sőt, mi több, a pályázat úgy van kiírva, hogy akár 4 darab fenkolyt is be lehet építeni. A fenkoly pedig ugye hűtésre és fűtésre is alkalmazható. Ezt azért mondom, mert nem támogatható a klíma. Tehát ezt többen is kérdezték, hogy klímát lehet beszerelni. Ebben a pályázatban a levegő hőszivattyú, amúgy klíma, ez nem elszámolható költség, de a levegővizes hőszivattyú igen. Jelenleg úgy van kiírva a pályázat, hogy egy kültéri és egy beltéri egység, ami azt jelenti, hogy split típusú, osztott hőszivattyúról beszélgetünk, ami támogatható. Itt annyit szeretnék elmondani, hogy az, hogy egyetem bekerült a levegővizes hőszivattyú, ugye a tervezetben ez nem volt benne. Én dolgozom a Magyar Hőszivattyú Szövetségben is, mint elnökségi tag. A Magyar Hőszivattyú Szövetséget fölkérte a minisztérium, az Energiaügyi Minisztérium, mint szakmai cég, nem csak őket, nyilván másokat is, hogy véleményezzék és működjenek együtt abban, hogy nyilván a minisztérium olyan támogatási formákat, olyan pályázatokat tudjon kiírni, ami szakmailag is megfelelő. Tehát ilyenkor, amikor megjelenik egy tervezet, akkor mi véleményezzük, van egy munkacsoport, nyilván vannak mások, akik ebben dolgoznak, véleményezzük már a tervezetet, és amikor megjelenik a kiírás, akkor azt is. Hogy esetleg mi az, amit még célszerű lenne finomítani, nem teljesen egyértelmű, és én nagyon-nagyon bízom benne, hogy ahogy bekerült a levegővizes hőszivattyú a pályázatba, mint támogatható tevékenység, nem csak a gázkazán, most például javaslatot teszünk arra vonatkozóan, hogy ne csak a split, hanem a monoblok típusú hőszivattyúk is legyenek támogathatóak, mert vannak olyan helyek, ahova mondjuk nincs elég hely, nincs egy gépészeti helyiség, hogy el lehessen helyezni megfelelően a teljes rendszert. És azért az helytakarékosság szempontjából nem egy hátrány, hogyha mondjuk egy monoblokk, ami csak kültéri egységből áll, azt is el lehet helyezni. Most az, hogy hogyan tervezzünk meg egy projektet, hogy hozzuk a minimum 30, de inkább 40%, vagy még attól is sokkal több energia, primer energia csökkenés. Fontos, hogy mind környezethatékonysági szempontból, mind energiahatékonyság, tehát fontos, hogy minél többet meg tudjunk takarítani. Hát évtizedekre valósul meg ilyenkor egy beruházás, ugye nem cserélgetünk folyamatosan. Igen, hát az öncsádónak ezért is fontos ez a dolog. De van még egy kérdés, hogy bár az ördög ügyvédjének érzem magam, hogy ez a 6 millió plusz 1 millió forint mi az, amire elegendő, tehát mekkora lakást lehet akkor ebből korszerűsíteni? Nagyon jó a kérdés. Vagy mennyit kell hozzátenni még akár annak, akik szeretne belevágni akkor egy nagyobb fejlesztésbe? Ezt egyedileg kell megtervezni minden esetben, mert... Milyen minőségű dolgokat akar beépíteni, gondolom rengeteg minden befolyásolhatja, ami egyedi tud lenni. Igen. Például mi minden esetben egyeztetünk az ügyféllel többször is, hogy belőjük tényleg az ő pénztárcájához képest mik a lehetőség. Akkor ugye nagyon kelletlen félúton nem lehet ezt abba hagyni. Viszont akkor ugye elbuk hozni mindent. kell 30%-ot, ami szintén könnyítés, hogy az önerőterhére lakástakarékpénztár is elszámolható, és ha valakinél például az 1 millió forintos önerővel nem lehet megvalósítani a 30%-os primer energia megtakarítás, de ő azt mondja, hogy beletesz 2-3 vagy amennyi tud. Lehetősége van rá, igen. Vagy azt mondja, hogy ő szeretne egy levegővizes hőszivattyús rendszert is, amire amúgy az elszámolható költségek ilyen 8 millió körül van bruttóban. Tehát már csak az, ilyen 8 körül van, és amúgy, ha mindent csinálni kell, akkor normális minőséget szeretnénk, akkor ez tényleg ennyibe is fog kerülni. Most, ha hozzájövünk még egy hőszigetelésen nyilázáróval, biztos, hogy ez nem lesz elegendő 1000%. De az, hogy kinél mit lehet, azt egyesével kell megtervezni, ellenőrzötten,
készen, és mindig egyeztetni kell az ügyféllel, ezért például nálunk van arra lehetőség, hogy választhat is az ügyfél, hogy mondjuk egy alapkategóriát, egy alapáros terméket szeretne, igen. Vagy mondjuk egy ilyen közép árfekvésben keressünk neki megfelelő termékeket, vagy prémium minőséget szeretne. Ez ugyanúgy igaz a nyílászáróra, a hőszivattyúra is, ugye azért van rengeteg partnerünk. Mindenre így van, tehát hogy mindenképpen fontos, hogy őszinte legyen veletek, mert ezt csak akkor lehet jól csinálni, hogyha a valóságot egyezteti le a pályázat íróival, hogy a végeredmény akkor olyan legyen, amit valóban ő aztán meg tud végig finanszírozni. Hát a kivitelezőnek aztán meg főleg fontos, mert hogyan tudna elszámolni a végén. Tehát lehív mondjuk 75%-ot, mert ő egy émi minősítésű, ha nem émi minősítésű, akkor 50%-ot, ügyfél kifizette az önerőt, de a végén csak akkor fogják kifizetni a maradékot, hogyha a projekt fizikailag megvalósult. 24 hónapon belül bármikor. És ebben van mérve erre a 30-40%-ra. Hát nem lehet lezárni a projektet, ha nem lehet fizikailag megvalósítani. Tehát egy normális kivitelezőnek elemi érdeke, hogy úgy tervezze meg az elején az egész projektet, hogy ő azt ténylegesen jó minőségben meg tudja valósítani. Én azt gondolom, hogy azok a cégek, akik nem erre törekszenek, ők nem tudnak hosszú távon a piacon maradni. Számtalan rossz tapasztalat született az elmúlt években. Sokan például aggódva és kételyekkel hívnak föl minket, hogy merjenek ebbe belevágni, mert hogy hallottak ilyen-olyan negatív tapasztalatokat. Hát, a szakértőnek, meg ugye a kivitelezőnek, hiszen mi nem értünk hozzá, át kell adnunk a pénzünket, a lehetőségünket a pályázathoz, és onnantól a ti kezetekben van az, hogy most ebből mi az, ami meg fog tudni valósulni. Itt ugye fontos az émi minősítés, fontos az, hogy egy megbízható cég legyen, régóta legyen a piacon, legyen akkor egy tapasztalata, legyen hozzá akkor egy ilyen bizalmam, a weboldal, a referencia, ez mind kell ahhoz, hogy tudjunk jól választani. Lesz egy lista, az émi minősítésű kivitelező listán ugye lehet majd találni kivitelezőket szép számmal, de azért érdemes megnézni, hogy kihez fordulunk. Ugye az már maga a kivitelező, de ő nem fog tudni nekem pályázatot írni, meg beadni. Először az nulladik pont, akkor kell egy pályázatíró céget találnunk ahhoz, hogy sikeresek legyünk. Vagy szakemberként javaslott, hogy esetleg akkor valaki magánemberként kezdjen ebbe bele. Lehet akkor is sikere? Meg lehet csinálni akkor is ezt a pályázatot? Lehet az is, hogy külön tanácsadó. Lehet az is, hogy külön tanácsadóhoz, tehát vagyok én egy ügyfél, szeretném külön, megkeressek egy energetikust, megkeressek egy pályázatírót, megkeresem külön a nyílászárós céget, a hőszigetelős céget, a levegővizes. Ez reális, ez életszerű a mai világban? Azért nem javasolt, mert elég bonyolult. Össze kell fésülni a szálakat, együtt kell látni az egészet. Tehát ez nem egy ilyen kalálka, hanem ezt valóban össze kell hangoltan működtetni, és ehhez kell a szakember. Laikusként, hogyha valaki ezt így szeretné önmaga összefésülni, akkor elég sok fejfájást fog szerezni. És hát rengeteg a buktatója onnantól, hogy ennyiféle dolgot kell összeegyeztetni. Tehát, hogyha lassan véget ér a műsoridőnk, hogyan tudnád összefoglalni akkor nekünk Ildikó, hogy hogyan választunk? Érdemes belevágni ebbe a pályázatba, ez szinte bizonyos, hiszen egy ilyen lehetőség ugye 2017 óta most 24-ig váratott magára, és hogyha ott van az a fajta kádárkockánk, és van 1 millió forintunk, akkor abból már a pályázati összeg ezzel a 6 millió forinttal már akkor lehet egy eredményt elérni, hiszen nyilván úgy van kikalkulálva, hogy meg lehessen tenni ezt a 30-40%-os energia megtakarítást. Így van. Én azt javasolnám, hogy elsőnek legyen egy díjmentes tanácsadás, mindenképpen keressenek például minket a honlapunkon keresztül, a Facebook oldalunkon keresztül, teljesen díjmentesen, korrekten át fogjuk vele beszélni, személyre szabottan, van-e értelme neki ezzel részt venni? Ha igen, akkor kötünk vele egy szerződést, ki fog menni helyszíni szemlére egy energetikai szakmérnöki csoporttól egy felmérő, a felmérési adatok alapján elkészül a tanúsítás. Tanúsítás után elkezdődik összeállítani ugye a teljes műszaki dokumentáció, aminek a végeredménye az, hogy postán elküldtük neki az ilyen kis paksamétát, és segítünk neki időpontot egyeztetni, ugye OTP MFB partnerek vagyunk, tehát tudjuk, hogy hova menjen. Bemegy, leadja, elbírálják kb. Egy ilyen 30 napon belül, ugye ezt mondták, hogy kb. Egy 30 napos átfutási idő, megköti ugye a közjegyzői szerződést, és indul a kivitelezés. De addigra ő már pontosan tudja, hogy mit fogunk csinálni, milyen termékből, mennyibe fog kerülni, és elindul a kivitelezés. Ha befejeztük a közben nyilván lehívtuk a szállítói előleget, ő kifizette az önerejét, és a kivitelező is beletette a saját forrását, mert hiszen 100%-ot kell neki finanszírozni. Igen, az csak a végén elszámoltunk a végén a projekttel,
elbúcsúzzunk egymástól, esetleg ott maradtunk ugye karbantartásra, a levegővíz hőszivattyú miatt. Ami ugye nem állt egy ilyen rendszer. Évente ugye egyszer ki kell menni ugye a regisztrált szerelőnek felülvizsgálni a készüléket, hogy rendben legyen ugye garancia miatt. Igen. Is. Ennek ez a menete. Ha gördülékeny folyamatot szeretne valaki, akkor ezt így jó csinálni. Ha csak egy valamit szeretnék, van ismerősöm, de az nem a családtagom, nem a rokonom, nem én megyek elvásárolni a tüzépre. Ezt nem lehet akkor, ugye? Tehát ezt így nem lehet. Tehát ez egy szabályozott dolog, ami teljesen hitelesen és hivatalosan kell, hogy történjen. És ugye meg minden rendben, minden optimális, akkor mennyi idő, amíg mondjuk én be tudok akkor ülni a kényelmes, biztonságos, hőszigetelt, energiatakarékos otthonomba? Én azt gondolom, hogy attól függ, hogy mit kell csinálni, de egy fél éven belül nagyon sok mindent meg lehet valósítani. Ez függvénye annak is nyilván, hogy az MFB ponton mennyire gyorsan tudnak dolgozni. Pont tél jön, ugye ezzel is számolni kell. Ezzel van a kérdésemben valami, hogy ugye jön a tél, akkor lehet ezeket a folyamatokat végezni télen, és nyilván a fűtésre szükség van, hát bármilyen is legyen. Hogyha például a hőszigetelés úgy történik, mint ahogy nálunk is fog, hogy például fölállványozzák ugye az épület körül, hogyha magasabb az épület, de mondjuk van egy ilyen hőlégbefúvó, akkor ugye mindegy, hogy a kültéri hőmérséklet mennyi, mert ez alatt a burok alatt lehet dolgozni télen, és ha rendelkezik valaki ilyennel, ha nem, akkor nem ajánlatos mondjuk -3 fokban nyilván színezni, mert nem lesz megfelelő. Tehát nyilván hőmérséklet bonyolultabb, pénzigényesebb, gondolom, akkor nyilván, hogyha egy ilyen burokra van szükség, akkor mindenféleképpen az egy ráfordított energia pluszban. Igen, az attól függ, technológiailag ki mennyire felkészült. Lehet csinálni ezeket a projekteket gyorsan, lassan, azért 20 000 projektet lebonyolítani az országban az nem kevés. Én azt gondolom, több hónappal számolni kell, mire a végére érünk. Egy biztos, hogy a keret az valószínűleg hamarabb el fog fogyni. A 108,24 milliárdos keret az tényleg maximum 20 000 otthonra elég. De tényre vagytok fölkészülve, tehát mondjuk hozzátok hány pályázatot vártok mondjuk optimális esetben, mennyi az, amit ki tudtok szolgálni ügyfélszámban, hát hogy lehet-e, van-e értelme még most benneteket a rezsinullázót keresni? Olyannyira van, hogy egy ilyen 200-300 ügyfelet szeretnénk mi majd kiszolgálni, nem járunk még nyilván egy hónap alatt 200-300 szerződésnél, úgyhogy nyugodtan lehet jönni. Mi ennyit fogunk vállalni, nem vállaljuk túl magunk, valaki több ezret, mi nem szeretnénk. Hát a minőségrovására nyilván nem mehet, hiszen van egy tartásod, meg van egy minősítés, de azt nem akarod ezzel elrontani. De aki hozzátok fordul, az nyugodt lehet, mert jó helyre kerül, megbízható csapatra, és minden figyelmetek, ami lehet, akkor arra az emberre, arra a pályázatra fog összpontosulni. Tehát annyian vagytok, hogy ezt megtehetitek. Az elmúlt 10 évben több mint 1000 projektet adtunk át, mindenki elégedett volt, nem tűnünk el, bármikor föl lehet minket hívni, és rengeteg referencia, fotó, videó található meg az oldalainkon. Én azt gondolom, ez nagyon sokat számít. Az, hogy tőkerős legyen a cég, jó szakértelemmel rendelkezzen, és ami szerintem egyik legfontosabb, hogy emberbarát hozzáállás. Tehát, hogy az ügyfél az nem csak addig ügyfél, amíg fizet nekünk, hanem tényleg minden segítséget meg kell neki adni a döntéseihez, hogyha elakad, ha változás van a családban, ami érinti nyilván a pályázatot. Emberek vagyunk, lehetnek problémájuk, illetve nyilván akkor mi is kíváncsiak vagyunk, szeretnénk tudni többet, mégis a saját otthonunkról van szó. A legnagyobb érték tulajdonképpen sokak kezében az otthonuk, amire odafigyelnek, amit szeretnék akkor gondos gazda kezébe tenni, jelesül akkor a tiétekbe, és nyilván ehhez egyfajta türelem, meg egyfajta empátia is kell, meg hát kimerem mondani pszichológia, hogy kell tudni kezelni az embereket, mert ez azért mégis egy team munka, a tiétek, a tulajdonosé és a csapat, aki mögöttetek áll, és ez így közösen fogja megadni azt a fajta értéket, ami aztán a siker kovácsa. Teljesen jól látod, jól fogalmaztad meg, ez egy nagyon-nagyon komoly csapatmunka, több hónapos, 1-2 éves is lehet akár. Kell az együttműködés, kell a kémia, kell, hogy jól tudjunk dolgozni, tapasztalat. Én azt gondolom, hogy az elmúlt években büszkén mondhatom el azt, hogy az ügyfeleink elégedettek voltak, most is elégedettek, és bármikor fölhívnak minket, vagy megköszönik, vagy van extra kérés, bővíteni szeretném mondjuk egy napelemes rendszert, hiszen ugye napelem, energiatároló. Ez most ebben nincs benne a projektben, a pályázatban, de majd biztos nyilván lesz ilyen is. Hát csak ugye nálunk összecsúsztak most a pályázatok, mert még fut az RRF 621. De akinek mondjuk van egy ilyen napelemrendszere, az be tud kapcsolódni ebbe a jelenlegi pályázatba? Nagyon fontos kérdés.
Nem vagyok jó kérdés, annyira büszke vagyok magamra, Ildikó. Ez azért fontos kérdés, mert nem. Tehát ugye van egy ilyen szabály, hogy például aki részt vett és támogatást kapott például az RRF 621 pályázaton, ő nem részesülhet most ebben támogatásban, viszont van egy másik pályázat, az a Napenergia Plusz program. Nem mindegy, hogy hazai forrású a támogatás, vagy uniós. Ha uniós nem vehet részt, elmúlt 7 év ciklus, nem vehet ezen részt, de hogyha hazai forrású volt, akkor igen. Na ezért kell menni a rezsinullázóhoz, mert ott viszont mindent is tudnak, és vagy ez a pályázat, vagy másik, de találnak nekünk olyat, ami működőképes, és amivel tudunk spórolni, illetve szó szerint rezsinullázni. Köszönöm a beszélgetést, Ildikó. Én is nagyon köszönöm a meghívást. Lin mindennapjait a Csángó és Rinaldi ékszerei varázsolják ragyogóvá. Lin stílusosan könnyed eleganciájáról a Pataki Lívia nevével fémjelzett Look Exclusive Fashion Showroom gondoskodik. Az Értékteremtők Podcast és az egészségtudatos életmód elkötelezett támogatója az EF5 energiaital.